Elnök úr, köszönöm a szót. Tisztelt ház, kedves képviselőtársaim! Tavaly a választások előtt Orbán Viktor, jelenlegi miniszterelnök azt ígérte, hogy olyan adóbevallást kell készíteni, ami egy sör alá tétel is elfér. Akkor a kormány jelenlegi vezetője még úgy gondolta, hogy ha adórendszerről van szó, hogyha adóbevallásról van szó, akkor a méret a lényeg. És ezen a téren a miniszterelnök mert kicsit álmodni. Ez azonban, hölgyeim és uraim, hogy adó tekintetében a méret a lényeg, egy súlyos tévedés. Ha az adókat nézzük, ugyanis nem a méret, hanem a mérték a lényeg, és ezen a téren az Orbán kormány alaposan elvetette a súlykot. Akár el is irathatnám a sör alá tétel méretű adóbevallást, de az az igazság, hogy itt sokkal súlyosabb gondok vannak. Annyira súlyosak ezek a gondok, hogy ezt ma már jobboldali közgazdászok, egyébként kiváló szakemberek is látják, sőt, mondják. Hadd idézem a minapi közgazdász vándorgyűlés egyik előadójának, Mellár Tamásnak a szavait, akit igazán nem lehet baloldali elhajlással vádolni, aki azt mondta az adó elképzelésekről, hogy ezek az adók egy perverz jövedelemelosztást valósítanak meg. Ebben a tekintetben teljes mértékben osztom Mellár Tamás véleményét. Ez az adórendszer, amelyet önök bevezettek, és amelyhez szemmel láthatóan köröm szakadtáig ragaszkodnak, egy olyan jövedelemelosztást valósított meg Magyarországon, amelynek az a lényege, hogy a kormány támogatja azokat, akik a legjobban kerestek az országban, cserében elvesz adóformájában azoktól, akik a legkevesebbet keresik az országban. Ezt nevezte Mellár Tamás, és osztom a véleményét, ez egy perverz jövedelemeloszlás. Nos, ha megnézzük a jövőre vonatkozó elképzeléseiket, akkor azt kell mondanom, hogy néhány tekintetben, amit mondtak, felér egy beismerő vallomással, ugyanakkor az is látszik, fájdalmasan látszik, hogy foggal körömmel ragaszkodnak hibás elképzeléseikhez. Amiben akár beismerő vallomásnak is felfoghatnánk a bejelentéseiket, az az, hogy szó nincs most már sör alá tétel méretű adóbevallásról. Önök meg fogják valósítani, ha ragaszkodnak elképzeléseikhez, a világ talán legbonyolultabb személyi jövedelemadó rendszerét, ami már messze nem egykulcsos, messze nem támogatja, hanem csökkenti a foglalkoztatás esélyeit, nem segíti a növekedést, hanem számos közgazdás és elemző véleménye szerint előkészíti jövőre a gazdasági recessziót. Az az elképzelés ugyanis, amely napvilágot látott, hogy majd a minimálbér emeléssel esetleg kompenzálják azok veszteségeit, akiknek az adóját önök növelik, az gazdaságpolitikai szempontból súlyosan elhibázott, azért, mert azokat a kisvállalkozókat sújtja elsősorban, akik a foglalkoztatás fő terheit viselik. Az önök adó elképzelésével és gyakorlatával nem csak az a baj, hogy egy perverz jövedelmeloszlást valósít meg, hanem az a baj, hogy ezért cserébe még a gazdasági növekedést és a foglalkoztatást sem segíti. Ellenkezőleg olyan mértékű terhet ró elsősorban a foglalkoztatás zömét megvalósító kisvállalkozásokra, amely jó eséllyel, sajnos ezt kell mondanom önöknek, csökkenteni fogja a foglalkoztatást ahelyett, hogy növelni. Ezek az elképzelések finoman szólva nem jöttek be. Akár jelképesnek is tekinthetjük, hogy pénteken a Magyar Mese napján jelentette be Matolcsy György az elképzeléseiket. Nincsenek kétségeim, ahogy pénteken az óvodában, azonos időpontban azonos mesét mondtak el a gyerekeknek, úgy önök ugyanazt a mesét fogják most heteken, hónapokon keresztül ismételgetni, hogy ez egy országvédelmi költségvetés, és meg fogják védeni ezzel az országot. Nos, hölgyeim és uraim, ha önök ezt tekintik védelemnek, akkor erre azt mondom, hogy ebből a védelemből nem kérünk.
ne védjenek ezen az áron meg bennünket. Ellenkezőleg, hagyjanak most már bennünket békén. Köszönöm szépen a figyelmüket.